Úgy elfújtam ezt a gyertyát, hogy itt kifröcskölt az asztalra, és itt tele van ilyen viasz pöttyökkel, hogyha ilyet láttok, akkor azt majd lecsiszolom, vagy Illetve valamit a kezdek. tabletre is ment, meg Igen. rám is. Sötét volt és késő hát, volt. forgács nélkül nincsen. Így van. Fűrészelés? Nem tudom, mi nincsen, de biztos jó, Ahol hogy van forgács. Mi történt mióta? Legutóbb bejelentkeztünk. Ugye akkor Elképesztő dolog tippeltünk a történt. választás. Azóta elkezdődött az EB. Voltam kint. Engem nem érint meg ez a foci őrület, de tegnap ment a kis vendégünk kívánságára a tévében a magyar-német, és hát Arról inkább ne beszéljünk. Szerényen Mert hogy jól fogadta. játszottunk. Csak. jól játszottunk. De én megmondtam a haveromnak, akivel néztem, hogy tuti az lesz, hogy jól játszunk végre, de kikapunk. Mert a németek még jobban játszottak? Hát az első gól az elég makker volt, bár mint hogy azt nem fújták le, bár értem, hogy miért nem fújták le, mert Le kellett volna fújniuk, nem volt szabályos? el akarta nagyon adni ott a Vili Orbán, hogy őt fellökik, és ezt nem adták meg, és aztán továbbment, és akkor gól. Mármint, hogy kapu előtt ott így berúgtuk, vagy de berúgták a klasszikus. lecsorgót. Aztán a második gól az így nagyon lejátszották, de tudtunk örülni egy magyar gólnak is, de aztán azt Les miatt érvénytelenítették, de én a Budapest Gardenben néztem a meccset. Az egy jó hely, ajánlom mindenkinek, hévvonalán van, szóval aki erre felel, akik az is útba tudja ejteni, és ott most ilyen óriási készültség van az EB-re, merch, rengeteg pulc, tévé, mindenhol, kivetítő, gyereksarok, Még másik dolog vagy a macskával. történt még Mindig múlt héten. érdeklődik. Na, Volt egy választás, ahol az Andris mint versenyző vett részt, én pedig mint szavazatszámláló, bizottsági tag. tag voltál? Tag voltam, Nem igen. elnök? Na, és milyen volt? Hajnal 5-től Ja, oda mentem ötre, és vittem szendvicset, mert nem tudtam, mi lesz. Kérdeztem, hogy lesz kaja? Hát lesz, de azt mondták, lesz kaja. Valaki azt mondta, lesz, de azért hozzám, mert sokáig tart. Úgyhogy vittem szendvicseket, csináltam előző este szendvicseket, de nem lettek olyan finomak. Én csinálom a gyerekeknek a szendvicset, úgyhogy én nem panaszkodtak, de amikor magamnak csinálom a szendvicset, az nem finom. Na mindegy. spártai körülmények között nőnek. Volt kaja, reggel is, volt ilyen szendvicsek, meg volt ebéd is, pizza. Nem, bocsánat, pizza az este volt. Ebédre meg csirke hús volt. Na, milyen jó volt. Teljesen jó kaja volt nekem, elégedett voltam. És tényleg ott már sátraztak reggel 6-kor a szavazófőkénél? Vagy a helységnél? Mondták, hogy 6 órakor már itt lesz, biztos, hogy sor fog állni 6 órakor. Nyilván én nem akartam ott okoskodni, mert még sose voltam, úgyhogy elhittem, és tényleg ott voltak 6-kor, mert az első szavazónak egy ilyen különleges státusza van. Ugye az első szavazó az részt vesz ebbe a szavazásba oly módon, hogy amikor ő bejön és kitölti a szavazólapjait, azt együtt dobjuk be, megnézzük üres a láda, plomba rákerül. Tehát az első szavazó egy ilyen kitüntetett figura, most nem tudom, hogy azért jönnek ilyen jó. Korán, vagy ők de lehet, hogy dolgozni mentek. Nem, szerintem igazából nem tűnt úgy, hogy én akarok lenni az első, tehát nem volt ilyen. Aha. Lehet, hogy nem is tudnak róla, hogy az első az ilyen különleges. Nekem ez új volt, hogy ez egy különleges státuszú ember az első szavazó. Rengeteg kávét ittam. És te melyik részen voltál a névjegyzék, vagy te készítetted össze a szavazólapokat, vagy mi volt a feladat, vagy rotáltátok, hogy ne legyen unalmas? Így van, rotáltuk. Tehát ez a trükk, hogy rotálni kell mindent, meg nem lehet úgy, tehát nem jó, hogyha mindent egy ember csinál. Már mint a monotónia miatt, meg a választás. Miatt, tisztasága miatt, így van. Nem volt semmi különös. Tudtam, hogy elfelejtjük. De mindjárt idehozom, megállítom. Ezért volt ilyen béna ez a szett. Tehát ott kókadoztunk, kajoltunk, és még ami izgalmas volt, hogy mielőtt elkezdődött volna a számlálás, ami már kókat voltam nagyon. De nem volt a szavazás közben semmi izgi? Volt egy olyan kötekedés. Nem tudom, Szentendre ez egy ilyen kultúrváros. Most nem tudom, hogy Lássul is lehet, hogy ez van. De volt egy érdekes figura, aki Erdélyből jött állítása szerint, és kérdezte, hogy kire kell szavazni. Hát mondom, én ezt nem mondhatom meg. Ez szigorúan szabályellenes lenne, ha én bármit mondanék az én véleményemet, úgyhogy így mondtam neki, hogy ezt önnek kell eldöntenie, és akkor bement. Próbáltam úgy csinálni ezt hogy az én koncepciómat vázoljam. Próbáltam úgy csinálni ezt a szavazatszámlálást, hogy jókedvű legyek, mosolygós, ahogy én azt elvárom mondjuk egy közértben, vagy valami szolgáltató iparban dolgozó embertől, mindenkivel kedves voltam, elmondtam, mit kell csinálni, be kell húzni 4 X-et, 4 lapra, és aztán mondtam, hogy merre. Általában ezt szerettem csinálni, pecsételtem, csak odaadtam a lapokat. Mert akkor pörgött az idő, tudod, akkor valamit csinálsz. Ha csak ott ülsz, akkor ez borzasztóan fárasztó, de hogyha
De legalább lehet nézni az embereket, mint a strandon, hogy na, megjöttek, nem tudom, tipik család. Igen, az ismerősök. De és akkor ti leszavaztatok előtte? De miközben, tehát hogy nem minden szavazatszámláló bizottsági tag tartozott pont abba a választó körbe, vagy hogy hívják ezt? Szavazókörbe, úgyhogy ők elmentek együtt egy autóval valamikor napközben. 5 bizottsági tagból 3-nak ott kell maradnia, tehát olyan nem lehet, hogy 3 nincs ott, minimum 3 embernek ott kell lennie, úgyhogy ez a 2 ember ez valamikor elment, mit tudom én, 11-kor leszavazni, én leszavaztam, ott fölálltam, azt leszavaztam, mert én ott tartoztam, és aztán délután meg van egy mozgóurnás buli, amikor az igényeknek megfelelően elmegyünk azokra a címekre, ahol jelzik, hogy szeretnének mozgóurnát, ezt délig lehet jelezni, aznap délig még. És milyen utómódon? Azt nem tudom. Önkormányzatnak? Valahogy, nem tudom. Aki mozgóurnát akar, az nézzen utána. Halvány közöm nincs. Minden esetben 5 cím, azaz 4 cím volt, 5 személy akart szavazni így módon. Úgyhogy én elmentem az egyik bizottsági taggal ketten, és voltunk ott. Nagyon érdekes, az volt a legizgalmasabb, hogy kis fölállhatsz, elmehetsz, az nagyon jó volt. Érdekes és nagyon kedves figurákkal találkoztam. És mozgóurnás bulin. Beteg emberek kértek mozgóurnát? Igen, kerekesszékes. Mindenki a kerekesszékes volt, aki mozgóurnát kért. Tehát mozgásában erősen korlátozott személy volt, és aztán visszamentünk, vettünk még egy kólát valahol, vagy valami drágót, aztán visszamentünk, és akkor este, mit mondtam, 7-ig? Hát akkor zárult, igen. 7-től számoltunk 11-ig, vagy nem. És a számolásban ezek a nagyon hosszú RP papírok. Azzal kapcsolatban lett volna kérdésem, vagy lehet csak az én figyelmemet került el, hogy így gondolkodtam, amikor szavaztam, most ezt 3-ba vagy 4-be hajtsam. Aztán végül 4-be hajtottam, mert odaraktam, hát ez így nem fog beleférni a borítékba, de... Borítékba raktad? Az kicseszés. Az nagyon kicseszés. Nem akartam mondani mindenkinek, meg állítólag nem szabad mondani, azért nem is mondtam direktben, de azt mondtam, hogy nem muszáj belerakni. Tehát így finoman így az embereket így arra vezettem, hogy nem feltétlenül kell a borítékba berakni, anélkül is elfogadják. Nem értem, hogy miért hoznak ilyen hülye törvényt, hogy van boríték, de nem muszáj használni. Hát akkor ne használják, akkor minek van ott a boríték? Igen. Tudod, állítólag 1 óra plusz, ha mindenki borítékba rakja a végén. Amikor úgyis 11-ig számolnak az emberek, most ott van 5 ember, akiket szivatnak azzal, hogy számolálgassák a szavazatokat, és akkor 7-től 11-ig boríték nélkül általában, mert mindenkit rábeszéltem, hogy nem muszáj boríték, és nagyon sokan leszették azt, hogy ne szopjanak este, igen, jó van, akkor nem rakom be. Tehát nagyon sokan levették. Én nem vettem volna le, csak azért magamból kiindulva. Most én azt jelöltként nem akartam így lobogtatni, hogy kire szavaztam. Ja, hogy azért provokatívnak gondoltam volna, hogy inkább beteszem borítékba, és akkor értem, neked különleges nem kampányolok a szavazók. Igen. Megértem. Helyiségben. Kampányt indítanék azért, hogy ne legyen boríték, hogyha nem muszáj. A lényeg, ott számoltunk 11-ig az EP listás. És akkor hogy van, hogy először így szétszortírozzátok, és akkor utána... Igen, kiöntjük az urnát oda az asztal közepére, 2 urna megtelt így kb. Full. Tök sokan szavaztak, ugye, tudom én. 60% fölött volt a részvétel. De a mi körünkben szerintem, mondjuk 1200-ból szavaztak 750-en, vagy valami ilyesmi nagyságrendileg, és ez azt jelenti, hogy 750 szavazat. 63,94%. Tehát ez azt jelenti, hogy 750 szavazó lap szorozva 750 ember szorozva 4, mert 4 szavazólap van, tehát 3000 szavazólapot kellett nekünk ottan kiszortírozni, tehát 1500 egy lábosba mondjuk beoda nyomod, 1500 még egy lábosba bele, igen, oda szórod az asztal, és akkor így kiválogatni, hogy hozzá csinálni ilyen stócokat. És akkor úgy csinálod a stócokat, hogy mondjuk most ugye volt külön egy EP lap, és akkor külön az EP lapokat, és még azt is szétbontva, hogy így van. Az EP lapok, Kezdtük hova szavazott. Igen, kezdtük mondjuk a polgármesterre, vagy mondjuk az egyéni képviselőjelöltel, és akkor csak az egyéni képviselő, az mondjuk, mit tudom én, milyen színű volt, már nem emlékszem. Tehát voltak színkódok is. Tehát volt sárga, volt kék volt az EP, sárga volt a polgi, talán nem tudom, mindegy, már nem is emlékszem, ilyen gyorsan kimennek a fejemből ezek a dolgok. De minden esetre azt mondtuk, hogy akkor először egyéni képviselő, és akkor azokat szortíroztuk, a többit azt addig talomba, és akkor ezt kiszortíroztuk az összes ilyen lapot, majd azt a stócot, elosztva egymás között a munkát, ugye, úgy kellett leválogatni, hogy érvénytelen, az érvénytelenből is 2 van, érvénytelen is pecsétes, vagy érvénytelen is pecsét nélküli. De nem volt olyan, hogy pecsét nélküli, mert én pecsételtem. Nagyon ez egy nagy képűnek hangzik, de nem csak én pecsételtem, nyilván, mert egész nap nem tudtam volna pecsételni, mindenki pecsételt, de nem volt pecsét nélküli. Szép munka. Ugye? Elismerem. Ekkora Lakhalappal. Trüváj, és tehát ezt szétválogatod az érvényteleneket pecsét nélkülire,
azt is különbe kell venni, és aztán ugye a képviselőkre leadott, tehát 3 jelölt volt, és akkor 3 stóc. Tehát összesen 5 stóc. De nyilván a érvénytelenek azok ilyen nagyon pici stócok. Általában csak, tudom én, pár darab. A 3 ember meg ugye 3 különböző magasságú stóc lesz. És voltak ilyen óriási irkafirkák, Én többet vártam az emberek, több kreatív. Nemi szervek, hasonlók nem voltak? Nagyon, tehát egy-kettő nemi szerv volt. És kész. Nagyon kevés üzenet. Én azt gondoltam, hogy sokkal több van. Tehát lehet, hogy más városokban vagy írogatnak ilyen dolgokat, de nem voltak ilyen nagy mindenféle rajzok, meg kreatív vélemények kifejtése, nem volt, csak X-ek voltak. Vagy pipa. Hát valakinek nem jött le az, hogy X-el kell szavazni, a pipa nem jó, de ez lehet, hogy jobban is fel lehetett volna hívni a figyelmet, nem volt is sok ilyen, tehát nagyon kevés volt. Hát mondjuk a lapp alján ott volt írva, hogy metsző. Egymást két... Bár én úgy szoktam szavazni, mint egy ilyen elsős, hogy roncsam az X-et. Igen, és az érdekes volt ugye, ami itt a főpolgármester jelölt Budapesten választás volt, hogy ha X-et raksz egybe, és egy másik kockába is X-et raksz, akkor az érvénytelen. Igen. De ugye itt az volt, hogy a főpolgármester, hogy a Szent Király Alexandra, ő már nem játszott. Igen. Tehát ha oda X-et raktál, az olyan, mintha oda nem raktál volna X-et, mert az nem játszik. Tehát oda is X-et raktál, és Vitézi Dávidhoz is X-et raktál, az egy valid vitézi szavazat volt. És szerintem... De először szerintem ezt nem vették érvényesre. Igen, és abból lett a különbség. Igen. Tehát ugye ez érvényes, de ez el volt mondva állítólag a meg az is érvényes volt, így nézegettük, amikor mentünk ki Németországba, hogy így valaki így összefirkálta a lapot, és pont a karácsonynál metszette egymást 2 vonal, pont a karikában, és akkor az egy érvényes szavazó. Hát ez egy hülyeség, tehát, ez, nem vicceljünk már. Na mindegy, de hogyha ilyeneken múlik, az már nem. Volt egy ilyen majdnem X, és most, hogy akkor ez most metszi, vagy nem metszi, meg ilyen... Igen, ez egy hülyeség. De egyébként még tudod, voltam ilyen oktatáson előtte. Ja. A Városházában. Bár amúgy én ehelyett elfogadnám a pipát, mert az egy ilyen egyértelműbb nemzetközi jel, hogy így valamit leokézol, mint hogy valami random hülyeség. Igen. Érdekes volt, szerintem csalás nehezen elképzelhető, én nem tudnám kitalálni, hogy. Hát ott van mindenki, érted, nézi mindenki. Hát meg fizikailag megvan, tehát vissza lehet számolni, hogyha valami nagyon nem... Igen, tehát megvan, hogy hányan szavaztak, megvan, hogy hány szavazólap van ott, amit összegyűjtöttél, az 2 számnak passzolnia kell. Tehát nagyon nehéz lenne itt, mert rublikát így húznak, ilyen strigulákat, azt nem tudom, láttad, de hogy jönnek az emberek, akkor strigulázzák, hogy hány ember jött be, az a szám is megvan. Nem nagyon lehet itt sundabundázni szerintem. Hát ez 22-ben is kiderült, ugye ott is megvolt ez a szavazatszámláló mozgósítás, és hogy így azok voltak így a visszajelzések a választás után, hogy itt nincs elcsalva a választás ilyen szempontból, csak hogy igen. Más módokon vannak nagyon befolyásolva az emberek. Igen, ami viszont múltkor akartam mondani, lehet, hogy mondtam, de lehet, hogy nem mondtam, szerintem nem mondtam, hogy ahhoz, hogy te szavazzál az önkormányzati választáson, ahhoz lakcímkártya kell. Személy nem kell. Erről te tudsz? Nekem mindkettőt elkérték. Igen, személy azonosításra alkalmas okmány kell, de hogy te venezuelai vagy, és van lakcímkártyát, tehát itt laksz, akkor szavazhatsz az önkormányzati választáson. Amit én nem tartok normálisnak, hogy mondjuk mert itt hogyha bejelentenek 88 embert a 8. kerületbe? Igen, ez történt. Ugye volt is ilyen statisztika, hogy voltak bizonyos faluk, ahol az elmúlt 1 hónapban meg 3-szorozódott a lakosoknak a száma. Hát ez miért történik vajon a választás előtt? És aztán szavazhatnak, ugye... Hát de az a baj, hogyha te eltolod ezt az idősávot így, jó, akkor fél évvel előtte nem kaphatsz lakcímet, választás előtt, akkor meg akkor fogják bejelenteni. Nem is arra gondolok, hogy ezt kellene eltörölni, hanem azt gondolom, hogy magyar állampolgárok szavazzanak az önkormányzati választáson. Én amúgy ezzel nem értek egyet. Tehát most, hogyha itt lakik egy, nem tudom, bármilyen országbéli ember, és nem itt lakik 10 éve, nem magyar állampolgár, de neki is ugyanazok a bajai vannak, akkor miért ne szavazzon? Hát akkor tegyél le az állampolgárságit, mert én azt feltételezem, hát de most nem feltétlenül akarsz állampolgár lenni. De miért nem? Mert miért jobb, hogy állampolgár? Hát akkor bizonyítottad, hogy tisztában vagy a helyi nyelvvel, viszonyokkal, hát de most történelemmel. Az EU-ba most itt lakik egy szlovén ember. Az EU tag, azt lehet, azt miért akarsz magyar állampolgár is lenni? Azért, mert azt gondolom, hogy ha valaki itt szavaz az itteni önkormányzatra, azzal bizonyítja azt, hogy képbe van, hogy leteszi az állampolgárságot. Vagy akkor legyen valami fajta vizsga, ami alapján lehet azt mondani, hogy ő tudja, hogy mi történik, mert ebben az esetben idejön egy külföldi vendégmunkás, aki ki sem mozdul a munkásszállóról, 1 hónapja itt lakik, és szavazhat a főnöke által lediktált mondjuk emberre, akihez mondjuk ő be van kötve.
Tehát én szerintem ez nem, jó, nem normális. Persze, ilyeneket lehet trükközni, de hogy így nem ezen kell múlnia egy persze, csak akkor is bosszant, hogy... Hát persze, nyilván, tehát hogy egy mindent meg lehet okosítani. Rendszert, hát jó a szívás, de szerintem így nekem ezzel nincs bajom. Nekem van. Hát sajnálom. De mondjuk az egész demokráciával van, mert van egy meg ugye erről is volt már csomószor, ugye, amit már itt mondtál is, hogy akkor legyen valami teszt, és akkor valami belépő teszt, hogy úgy szavazzál, hogy akkor legalább el tud mondani a indulóknak a nevét. Igen, de ez általánosságban a demokráciaval kapcsolatos kritika, de én csak azt mondom, hogy aki nem magyar állampolgár, az én szerintem tegye le az állampolgárságát és utána szavazzon. Hát nyilván az országosan ne szavazzon, de az, hogy helyibe szavazz, ez szerintem oké. Na. És akkor mondjuk befejezve ezt az önkormányzati választást, este 11-kor lett vége, és akkor... Ezért pezsgőzés volt meg. Hát mindenki húzott haza, már alig vártuk, hogy hazamenjünk, már kész vagyunk, még ott pakoltunk, meg segítettem még ott. És akkor valaki ilyenkor elküldi e-mailen az eredményt, vagy ez hogy van? Mert ugye felkerül ez a honlapra egy ponton, látható a Igen, hát hogy fölvázoljam, hogy kiküldnek ott, ugye van 5 ember, ezek a mindenféle küldöttek, tehát pártok küldöttjei, én ugye a TESZ-nek voltam a küldötte. Aha. Itt a helyi szervezetnek. Volt egy Tisza pártos küldött, meg volt egy fideszes küldött. Ők pénzt nem kapnak ezért a szavazatszámlálásért, és akkor volt rajtuk kívül 2 önkormányzati ember, ők azt hiszem, hogy kapnak pénzt utána. Ja, és ezen kívül az 5 emberen kívül, még ebben a bandában még van 2 önkormányzat által kijelölt ilyen jegyzőkönyvvezető, azt hiszem, hogy így hívják, aki így tökre képben van az egésszel. Egy nagyon professzionális hölgy volt itt a szavazatszámláló. Igen, és akkor ő küldte az eredményeket? És akkor ő küldte az eredményeket a központnak, igen. És én is elkértem egy fénymásolatot, mert a küldöttek kérhetnek ilyen másolatot erről, amit oda kell adjak a teszes csávónak. És akkor volt a számlálás közben még ilyen ciccegés, hogy így, jaj, nagyon sok ilyen szavazat, meg jaj, ez egyébként igen. Tehát mindenki a politikai elkötelezettségétől függően így kommentálta a dolgokat. Én csak így számoltam, tudod, de mindenki profi volt, mert mindenki csomószor volt már, én még nem voltam életben mi a szavazatszámolás, és nem is realizáltam, hogy itt már lehet nézni, hogy ki kire szavazott. Én csak azt néztem, hogy van érvényes, vagy nem érvényes, tudod, egyáltalán nem figyeltem arra, hogy ez most kire szavazott, mint szavazott, és akkor hogy realizáltam, hogy mennyi szavazat van azért tudom én, Tisza pártra vagy életben. Tehát, hogy így ment ez a polémia, vagy nem tudom micsoda, az vicces volt, és aztán már én is néztem, hogy most akkor ki nyer itt a 10-es számú választókörletben, a TESZ-es nyer, vagy nem a TESZ-es nyer. És akkor közben elkezdtek az emberek politizálni, vagy voltak, akik így keményen elkezdtek politizálni, ugye a közepe felé, és akkor többen mondták, hogy legyen, már nem tudok számolni. De azért mindenkinek max tisztelet, aki ott volt, mert mindenki nagyon keményen dolgozott, és tisztességgel, hogy vége legyen ennek egyszer. És mindenki kétszer mindent megszámolt, tehát kemény munka volt reggel 5-től este 11-ig. Hát respekt, én ezt nem tudom, hogy én miért vállalnám ezt, de hogy egész nap hajnal 5-től este éjfélig. És utána volt egy teszes buli, amire meghívtak, és kaptam egy vacsorát ezért cserébe. De és ott találkoztam egy másik úriemberrel, egy idősebb úriemberrel, akivel így már találkoztam többször is, és mondta, hogy ő többet biztos. Őt is elcsábították, de ő biztos nem megy többet. Tehát persze utána egyből ezt mondja az ember, aztán lehet, hogy majd 4-5 év múlva. És te is így jöttél ki, hogy na. Nem voltam annyira, tehát tudtam, hogy korán kezdődik, és tudtam, hogy későig tart, tehát ebben benne voltam. Az, hogy most elmegyek-e legközelebb, vagy nem, azt nem annyira tudom még most megmondani. Jó, majd 5 év múlva, vagy 4 év múlva, vagy hát nem, mert lesz 2 év múlva is választás. Igen. Ja. Na és akkor te meg mesélj arról, hogy te, mint belsős, akarsz erről mesélni? Hát röviden mesélhetek, de majd itt a választási inkább a választási eredmények. Jó. Kezdjük az eredményekkel, vagy van-e még témád, ami még így választással kapcsolatosan? Beszéljünk az eredményekről. Böki a csőrödet, nem akarsz a... Ja, de volt egy, amit akartam mondani. Tudtam, én csak rá akartak vezetni. Na, végre kinyögte. Lekapcsolódott ez a tablet. 2 dolgot akarok mondani, ami azért eléggé felbosszantott ezzel kapcsolatban. Próbálok politikamentes lenni, de az, hogy anyukámat, aki az egyik nagy pártnak a szavazója, most nem tudom. Ki, szóval, hogy ők Fidesz szavazók olyan szinten zaklatták az utolsó napon,
mert hogy volt ez a nagy mozgósítás meghirdetve, folyamatosan hívogatták telefonon, nem vette már föl a telefont, akkor van egy kapu, ugye, és körfolyosós lakás. És akkor a kapun csöngettek, ha nem engedte be, már nem akart ezzel foglalkozni, és akkor valahogy bejutott a fószer. Fölment az első emeletre, és akkor ott dörömbölt az ajtón. Dörömbölt, és anyukám nem akarta kinyitni. Lekapcsolta a villanyt a konyhába. És akkor ment el, és ez 6:30 volt, tehát fél órával az urnazárás előtt. Még dörömböltek az ajtón, de ő már elment délelőtt. Fél órával előtt dörömböltek, és a szomszédja mondta ennek a dörömbölő csávónak, hogy már elment szavazni, és akkor a csávó elment, és följebb ment 1-2 emelettel, és ott is elkezdett tovább dörömbölni más embereknek a portáján, hogy azonnal menjen el szavazni. Hát ezt komolyan mondom, ezt teljesen felháborítónak tartom egyrészt, másrészt, ez a fizikai atrocitás, a másik meg, hogy a kollégámnak a nagymamáját, aki már nagyon idős, ő teljesen abban a hitben volt, hogy ha most nem a Fidesz nyer, akkor a családot elviszik katonának, mert ő tartalékos, tehát őt fogják elvinni katonának a háborúba. Egy Európa parlamenti választás. Egy Európa parlamenti választás eredménye azt fogja meghozni, igen, hogy háború... hogy a 700x fős parlamentbe Magyarország összesen 21 embert tud küldeni, tehát hogyha mi bármilyen állásponton vagyunk, így teljesen irreleváns. Igen, és azt mondjuk, hogy a Fidesznek 11, vagy 13, vagy 15 képviselője van a 700-hoz képest, igen. Az gyakorlatilag egy porszem. Egy porszem az egészben, az, hogy a háborúval mi lesz, annak semmi köze nincsen ehhez, de a Fidesz ezt próbált, és ezért ezt muszáj, hogy az aktuál politizáljak, mert ezt teljesen nonsensnek tartom. A kollégámnak a nagymamája az gyakorlatilag teljes stresszben van, hogy a család megy háborúba. Ez a vég. Tehát nem lehet ilyen magasra rakni a tétet, bármilyen választás van, hogy ha élet, én, halál. Akkor élet, akkor, ha ő, akkor halál. Tehát ez a következő lépcsőfok, mert ez így az ezt már nem béke, háború. Mi? Ezt el akartam mondani, igen. Tehát ez a két dolog, hogy anyukámat zaklatták, hogy a kollégámnak a nagymamáját meg becsapták. Na, és akkor de akkor témák. Milyen eredménnyel járt ez a fajta mozgósítás? Gyorsan nézzünk rá. Ugye csak itt az országos eredményekkel, ugye a 2.048.000 szavazattal 44,82%-ot kapott a Fidesz, és az... Bocsánat, és a mi tippünk az mi volt? Technikai átállás után, ugye mi azt tippeltük, hogy Fidesz 39,5. Közösen, aha. Igen, de te 41-et tippelt. Én 41-et. Én 38-at. Ehhez képest ugye lett 44. Tehát akkor jobban szerepeltek, mint ahogy mi számítottunk rá. Vagy 44,8, hát igen, de azért szerintem mi nagyon radikálisan tippeltünk a várakozásokhoz, és akkor a Tisza, az meg 28 volt a mi tippünk átlaga, tehát én 31-et, te 25-öt tippeltél, és ebből lett 29,6. Szóval azt azért jobban belőttük, igen. Hát most ugye azt mindenki tudja, hogy nyilván a ellenzék, meg azóta újonnan alakult pártok eléggé rosszul szerepeltek. Hát, és ott mondtunk ilyen 5-6-okat, én ilyen mindenre 5-öt igen, hát ugye a 5 felett csak a Mi Hazánk meg a Feriék szerepeltek. De hát ők is utcahosszal le vannak maradva a Tisza párt mögött, szóval most már nehezen lehet bárkit összegyurcsányozni. Ja, hát meglátjuk, hogy 26-ra ez mire fog jó lenni, vagy ebből mi fog kijönni. De hogyha így átcsavarjuk itt helyi ügyekre, tehát ugye ez a 44,829,6 volt az országos, és itt a Pest 3-as körzetben a Fidesz, itt összeadtam, mert pont ilyen kimutatást nem kaptam, csak egész Vármegyére nézve lehetett eredményt nézni, és a Fidesz itt a Pest 3-asban 40,5%-ot kapott, ami ugye az országoshoz képest több mint 4%-kal rosszabb. Ez volt a mi tippünk kb. Akkor. Igen, és a Tisza meg 33,3-at kapott itt a körzetben. Az durva. Ami még meglepőbb, tehát ugye ez kb. Az, hogy a Tisza 4% plusz volt itt, a Fidesz meg 4% mínusz az országoshoz képest, és ami meglepőbb, hogy voltak olyan városok itt a körzetben, ahol a Tisza megverte a Fideszt. Hát az én körzet, mit tudom én? Szavazókör. Tanulhatnám. Szavazókör, nem fogom megtanulni sosem, mert hülyeség. A Tisza megverte a Fideszt. Ja. De mondjuk egész Szentendrét nézve, ott 38,3 volt a Fidesz, és 35,89 a
Tisza, szóval ott is azért szoros, de ahol mondjuk nyert a Pilis-Boros Jenőn 39%-ot hozott a Tisza, és 34-et a Fidesz, és Ürömön ott is 38,7 volt a Tisza, és 33 a Fidesz. Szóval azért most, hogyha itt arra megy ki a játék, hogy ugye amit mondtál, hogy mennyire mozgósított a Fidesz, tehát most, hogyha azt nézzük, hogy most, és ugye erről már így, hogy mondjam, kormány közelibb emberek is nyilatkoztak, hogy most így mindenkit elvittek szavazni, aki Fidesz szavazó volt. És hogyha most ezt nézzük, hogy mindenkit elvittek szavazni, és mondjuk 22-ben mennyien szavaztak itt a Fideszre, akkor 36.900-an szavaztak itt az egész választókerületbe a Fideszre, és most ezzel szemben majdnem 24 000. Tehát ennyivel csökkent a Fidesznek? Igen, tehát majdnem 13 000 szavazattal kevesebb durva volt, ami azért para. De hogyha mondjuk így arányosítom a számokat a részvételhez, akkor meg 8 000-rel kevesebb. Aha. Tehát az majdnem egy pomáznyi szavazó. Mármint, még hogy... akkor is, hogyha arányosítod. Tehát, igen, mert most a pomázon a részvétel az 9100 volt, tehát majdnem egy egész pomáznyi szavazót vesztett a Fidesz azért, mert... De a Fidesz mindenkit el akart vinni, aki akkor 2022-ben hát igen, de akkor meg 12 000 12 000 kevesebben mentek el. Nagyon érdekes. Tehát azért látszódik az embereknek mennyire elege van, hogy egy ilyen véleménye. 2 hónapja alapított pártban is meglátja, hogy jó, akkor bárki csak igen. vigyék innen ezt a bandát. Igen, úgyhogy nem tudunk semmit erről a... Hát meglátjuk, hogy ez mit fog hozni, de mindenképpen felbojdult a közélet. Tudod, mi ez az új szó, amit már eléggé tele van a hócipőm a politikával, és már nagyon kezdem unni. Mondd ki. A szót. Szavat. Turbulencia. Turbulens. Nagyon turbulens most ez, és ezt elkezdte, esküszöm, az volt egyik nap, valaki bemondta turbulens, és onnantól kezdve mindenki elemző, milyen jó szó. politikusok, turbulens. Hát a repülő is nagyon turbulens légtérbe szokott menni, na mindegy, vicces, igen. Ja. Szóval turbulens. Turbulens. De mennyire volt turbulens az önkormányzati választás? Turbulens. Kicsit most itt végigszaladunk a nagyobb városokon. Jó, engem érdekel tényleg, mert múltkor... Meg olyan helyekkel is foglalkozzunk, ami mondjuk nem nagy, de mondjuk volt itt vendég, ugye a Kun Laci, tehát Csobán Kán a eddigi polgármester nyert, viszonylag ugye ott 4-en indultak, így elég szoros küzdelemben, de lehozta a polgármesteri pozíciót, és Kun Laci a második legtöbb szavazatot kapta, mint képviselőjelölt, szóval easy win, bekerült a igen, ezzel akartam is kezdeni, mert... Szóval gratulálunk neki innen is. Így van, gratulálunk. Szép és volt, szeretném azt gondolni, hogy köze volt a podcastnak ahhoz, hogy ő nyert. Persze, ez egyértelmű. Mert hogy őt hallották, a többieket meg nem hallották. Úgyhogy ez ennyi előnye volt, de egyébként beszéltem, 2 csobánkai barátunk is van. És mondták, hogy megnézték Instantix. Mind a 2-nek elküldtem. Igen? Az egyik egy fideszes érzelmű családtag, és ő mondta, hogy nem tudom, nem akarom én ezt megnézni. Megnézte, és azt mondta, hogy korrekt volt. Nyilván lehet, hogy nem szavazott rá, vagy nem tudom, de ez nem ilyen nagy politikai dolog volt. Szerintem, hanem ez ilyen bár nyilván most normális. Egy ilyen kisváros, vagy kis településen, ahol 6x-et is rakhatsz, vagy többet, akkor nem olyan nagy igen, de ugye az választási volt, hogy... kérdés, hogy akkor most hova azt az egy darabot hova húz. Igen, meg szerintem elég egyértelmű volt itt, mert ugye amikor a Laci itt volt, akkor 8-an indultak 6 helyre, és aztán te később jöttél, aztán nagyon sokan. És akkor meg már 32-en. Tehát az a plusz, nem tudom, 20, az nem valószínű, hogy annyira 17, nagyon... de már becsuktam azt a lapot, mindegy. Nem fogom megnyitni újra. Jó. De hogy volt ez a plusz X ember, akik nem voltak annyira, nem vették ezt annyira komolyan, szerintem csak úgy elindultak, hogy nem tudom miért. Na mindegy, szóval király, hogy Csobán Kán ilyen tehetséges emberek jutottak be a képviselőtestületbe. Meginterjúvoljuk, mint képviselőt is. Ja, kíváncsi. Ha eljön a stúdióba. Igen. Hát Budakalásszal folytatnám, vagyis hát kezdeném, mint nagyobb város. Ott ilyen nagyon szép eredményt hozott le a helyi civil egyesület, akik most is, tehát még most is a város vezetését vitték, minden körzetben nyertek, úgyhogy volt Fideszes induló, egyesült ellenzék. Ez most az, akik voltak? Ez most az, akik voltak. Mindenki szereti őket. Simán nyertek, igen. Minden körzetet megnyertek, szóval... És ezek között van fideszes is, meg nem fideszes is? Tehát ez egy ilyen teljes izé? Hát a Fidesz külön indult. Ja, teljesen külön indult tőlük. Tehát ez egy civil egyesület, és minden nyertek. De, hát ez tök jó. Pedig én nagyon aggódtam, hogy most így, hogy Fidesz rájuk indul, mindenki rájuk indul, de simán hoztak így, nagyon simán minden körzetet, szóval... Tök jó.
de a kalappal pomázóról pár szó, itt is a polgármester úr behozta, aki most is polgármester, Reidinger István, tehát azért az most itt az utóbbi háromból is az rajzolódott ki, hogy egy inkumbens. Inkumbens, jó, ezt a szót is... A turbulens, mert még ide szúrom, tehát inkumbens. Aki legutóbb is de találjunk már erre egy normális szót. Ne használjuk ezt a szót már, hogy inkumbens, mert ez nem is értem, nem ad, ezt is hallottam. Most hatalmon lévő, de az meg olyan hatalom. Jó. Regnáló. Nagyon jó, regnáló. Az éppen regnáló polgármester. Inkumbens, hát milyen, olyan, mint hogyha arról beszélne, hogy inkubátor, nem? A gyerekeket turbulens érzéseket kelt benned, az, hogy inkumbens. No, tehát a regnáló polgármesteri pozíció az elég erős. Tehát az látszódik, hogy ahhoz, hogy te egy regnáló embert megverj, igen, választáson, vagy nagyon rossznak fizikailag választáson legyőz, igen, ahhoz nagyon nagy kabarét kell csinálni, meg bakikat kell végrehajtani, hogy leváltsanak. Igen, ez az életem 8. kerületben nőttem föl, ott Csécsei Béla volt nagyon sokáig a polgármester, egészen addig, amíg nyugdíjban nem ment. És mindig csak így, igen, ő jó. Senki nem tudta, hogy mi történik, de mondjuk volt az, hogy kamerákat szerelt föl, most hogy beszúrom ezt a sztorit, és ez borzasztóan jó volt. És muszáj, hogy ezt propagálja mindenhol, hogy kamerákat, könyörgöm, rakjatok föl, nem érdekelnek a személyiségi jogok. Olyan, mintha minden sarkon állna egy rendőr. Hát, nekem ez a véleményem erről. Én nem helyezhetek személyis. Hát jó, de a köztől, hát jó. De jó, az önkormányzat nem tudom, hogy helyezhetek ki, de az egy olyan biztonságnövelő, bizalomnövelő dolog, amivel semmi sem vetekszik. Volt egy fickó valamilyen műsorban, aki Kínában volt, és neki az ott annyira pozitív tapasztalat volt, hogy ott hagyhatja a bőröngyét, elmehet kávézni, bármit csinálhat. És aztán meggyűjtheted a társadalmi pontokat. De most ezzel nem feltétlenül kell összekötni, de hát hogyha 8. kerület... Nagy lesz a kísértés, igen. 8. kerületben tudod, mi volt 1996-7-ben? Anarchia. Ott álltak a kurvák az utcán, és én hány éves voltam, mondjuk 14, és akkor így, hello, ez volt. Nem minden utcasarkon, de tehát ott a Teleki téren, vagy milyen tér volt? Na mindegy, nem jut eszembe, de a rendőrség mellett egy utcával ott álltak a kurvák, eléggé gáz volt. És föl lettek szerelve a kamerával, és sokkal biztonságosabb lett. Azonnal jobb lett. Nem csak ez, hanem az is, hogy az autólopások száma drasztikusan csökkent. Tehát, hogy egész egyszerűen ott álltál meg, ahol tudtad, hogy ott van egy kamera, és akkor onnan nem lopják el az autót. Vagy ha tök hülye is ellopja, akkor őt elkapják. És lehet nézni statisztikákat, szerintem ezzel kapcsolatosan biztos vagyok benne, hogy ahol a kamerás rendszereket felszerelik, ott sokkal biztonságosabb lesz az élet, és cserébe csak annyi van, hogy tudják esetleg a hatóságok, hogy te merre járkálsz. Nem fogadom el azt, hát hogy ez is tudják, mert a te oldalon. Így van. Ja, tehát hát nem fogadom el ennek a... Teljesen más téma volt, bocs, ez muszáj volt feszíteni. Majd csak a mi választási győzelmükről akartam beszélni, de no para. Ja, szóval igen, tehát a polgármester a jelenlegi megnyerte, és a választókerületekből a 8-ból 5-öt megnyertünk közösen a Városunk 2 Egyesülete, és 3 hozott a Szeretünk Pomáz Egyesület, akiket támogatott a Fidesz. A Fidesz támogatta, Szeretünk. Igen. És a polgármesternek az egyesülete az... Ő függetlenként indult, és akkor most úgy fog kinézni, hogy 6-an, mert egy-egy listát mindenki kapott, mert a 3 egyesületből, tehát van egyik egyesület, aki nem nyert egy körzetet, se ők egyedül, egy embert küldenek a testületbe, ugye egy szavazata van a polgármesternek, akkor 4, így az egy listással a Szeretünk Pomáznak, és akkor nekünk meg van 6. Tehát ti vagytok az erős emberek itt. Hát igen, csak ugye itt 12 szavazat van, tehát ugye 6-unk van, tehát hogy nélkülünk semmit nem lehet megcsinálni, de hogy mi sem tudunk magunk se egyedül átvinni bármit, szóval kell majd... Ez egy ideális helyzet, nem? Egyébként. Hát jó, nyilván nem jó az, hogyha azt csinálsz, amit akarsz, mert lásd Magyarország, hogyha így azt csinálunk, amit akarok, az nem biztos, hogy jóra vezet, bár mondjuk, ha azt nézzük, hogy Budakalászon is mindent megnyert az egyesület, szóval lehet ezt nem mindig élnek vissza ezzel a felhatalmazással a nyertesek, de ja, hát az nem baj, hogyha van egy ilyen konszenzusos dolog. Vörösváron nyert a jelenlegi, szintén polgármester,
ott úgy beszéltük, hogy Igen, ott volt az a tevő, igen. És hát simán nyert a mostani polgármester, és viszont a képviselőtestület az elég mindenféle lett, tehát ott 4-3-3-2 ez a megoszlás. Így ott is jó kis izék lesznek igen, akkor, szóval, dumcsizások. de mivel ott nagyon nincsen ismeretem, ezért többet nem mondanék erről, csak ha Vörösváron néznek, akkor ennyit tudunk most így mondani, de szívesen látunk mindenkit Vörösváron. Ja, Üröm, ahol ugyebár Tiszapárt nyert az EP-n, ott a regnáló polgármester, mit ad Isten, behúzta a választást, de aki indult ellenük egyesületben, ők elég jól szerepeltek, tehát ez nem volt annyira sima, és a képviselőtestületben is a 5-4 lett a független per egyesület megoszlás, szóval nem volt ez olyan rossz próbálkozás, de nem sikerült, és akkor Szentendre. Ezt nekem kéne elmondanom? Hát nem, elmondom én. Tehát itt is a regnáló polgármester győzött, szóval nagyon bejött a minta, és az egyéni választókerületekben majdnem mindet megnyerte a TESZ. Azt hiszem 3, nem, hogyha jól néztem. 3 nem, de ott is ilyen nagyon necó. Az igen. Egyiket azt hiszem 3 szavazattal. Most nézem, az 1-es volt, ott 18 szavazat különbség volt, a 3-asban 9. Tehát minden szavazat számít, és az X-ek is számítanak, a pipák, meg minden számít. És a utcsóban volt 3, mint a 6-os számukban. Szóval azért ott is, tehát akkor mindenhol ilyen elég paránszoros volt, de ahol megnyert a TESZ, ott meg nem volt szoros, ezek szerint. Ott kevésbé, igen. Itt is azért megmaradt a vezetés, tehát ugye 19-ben ezt mondták, hogy a Szentendrei hév kisöpörte a Fideszt. Most nem tudott visszaszállni a hévre a Fidesz, hogyha akkor ezzel a hasonlattal akarok élni. Ja. Hát itt a nagyvárosokban nem volt igazán változás, inkább csak a képviselőtestület tagjaiban, de összességében kevés. Hát az LP-ben meg amit mondtam, ott azért elég nagy átrendeződés volt. Mint így a országos politikában, aztán nem tudjuk, hogy kipukkad ez a lufi. Hát igen, ez nagy politika, egyrészt nem értünk hozzá, másrészt ezt senki se tudja. De belerakta a melót egyedül a Magyar Péter, és ennek meg lett az eredménye. One man show, aztán nyilván ezt már nem lehet one man showként végignyomni a kövi 2 évet is, de... Én azért furcsának találom azt, hogy ő azt mondta, hogy nem megy ki az Európa Parlamentbe, nem veszi fel a mandátumot, és aztán eltelik egy hét, és akkor fölrakja a szavazásra, a honlapjára, hogy na, kimenjek, igazából tök jó lenne, kimennék, mert tök jó lenne. 8 érv, hogy kimennék. 8 érv, hogy de hogyha úgy döntötök, akkor nem megyek ki. Persze, nem muszáj kivenni, de tök jó lenne. És akkor megszavazzák, hogy menjen ki. És akkor kimegy. Igen. De hát persze ezt ő tudja. Ez igen, de ugye ezt elrontotta a Momentum is annó. Hogy kimentek a frontpolitikusok, és azt hitték, hogy érdekli az embereket az EP, és kiderült, hogy rohadtul nem. Hát igen, én megértem, hogy nem. Hát, de aztán lehet, hogy ezt is tudja csinálni, nem tudom, de szerintem nem. Én szerintem ez nem jó dolog. Szerintem, aki itt akar politizálni, az Európába kimenve jelentéktelenik, de persze nem vagyok én senki, hogy ezt megmondjam a tutit. Ja, hát meglátjuk, mi lesz ebből. De hát nyilván ez megint az, hogy tőle, amikor bement a Partizánba, hogy hát nem akar politikai pár, Isten ments, aztán akkor igen, nem akar kimenni az EP-be, akkor igen. De egyébként persze én adom, hogy az ember megváltoztatja a véleményét. Hát, hogy egyszer az van, akkor átgondolja, lehet, hogy mégiscsak ki kell menni. Meg jobb, ha nem úgy tesz, hogy mintha mi sem történt volna, és nem mondtam volna ilyet. Tehát, hogyha szembenéz azzal, hogy igen, én ezt mondtam, de most ezt csinálom, hát igen, és megindoklod, hogy miért, akkor így... Az elég nagy izé lenne, vagy hogyha nem venné figyelembe, igen. Hát de azért van, aki azt mondja, hogy ja, én ilyet nem mondtam. Ja, hát... Én? Jó, hát ez tényleg az alja. Ja. Szóval ennyit a választásról. Hanem azt gondoltam, de ezt még neked nem mondtam, hogy mi lenne, ha megkérdeznénk az embereket, hát ha valaki reagál arra, hogy rövidebbek vagy hosszabbak legyenek a videók. Mert lehetne azt, hogy egy-egy témát ezt külön veszünk és úgy rakjuk föl, meg az is lehetne, hogy ugye marad így minden, ahogy volt, és akkor aki meg akarja hallgatni a zöld híreket, az megvárja az egészet, hogy oda teker. Bár ugye be van izélve. De... Be van jelölve a csúszkány melyik téma hol fut. Igen, de mondjuk Spotify-on. Tényleg hányan hallgatnak minket Spotify-on? Rengetegen. Kevesebben, mint a YouTube-on? Kevesebben. Sokkal kevesebben? Sokkal kevesebben. Jó, de azt nem is nyomjuk annyira, mint a YouTube-on. Ja, hát én nem is tudom, hogy ez hogy megy. Annyira dekoratívak vagyunk, hogy elvesz az élményből, hogyha valaki csak hallgatja.
Ja, de nem akarom egyébként nem akarom ezt a kamu fúrá optimista izét nyomni, hogy annyira jók vagyunk meg, mit tudom. Nem, kb. Senki nem hallgatja Spotify-on a műsor, de jó. Megvan a lehetőség. Mi megadjuk. Valaki szereti. Ja. Szóval volt egy rövid short videó, mert hogy múltkor mondtam, hogy írni kéne már a Vitályos Eszter országgyűlési képviselőnek, mert ugye ő visszaírt, és én nem reagáltam, és te mondtad, hogy hát miért nem reagáltál, és akkor mondom, ja, majd kéne, azt tudod, hogy az ember tudja tolni ezt, és aztán mondjuk egy barátunk most nagy bajban van, nem? Na. Hát most itt a választás, hogy ő, mint országgyűlési képviselő, itt nagyon nyomta mindhárom nagy települést, és így nem jött az eredmény. Sőt, itt a rosszabb is lett, mint máshol. Igen, és hogy ugye azt elfejtettem mondani, például Pomázon, meg gondolom többi településen is, tehát hogy a Fidesz által támogatott induló az alul teljesítette az EP-t. Sok helyen. Hol? Hát mondjuk Pomázon mondjuk 41-et, vagy valami ilyet kapott a Fidesz, de hogy a polgi jelöltjük meg 33-at. Aha. Ez egy jó összehasonlítás, ezt nem is néztem. Igen, itt a helyi fideszes polgármester jelölt sem volt annyira népszerű szerintem. De ezt az összehasonlítást nem néztem meg. Megnézem most gyorsan. Nézd már meg, és akkor bemondhatjuk, hogy mennyire, de én azt tippelem, hogy nem volt annyira népszerű, mint a Fidesz. Tehát a káderhiány, amiről a múltkor beszéltünk, ez szerintem problémát jelent, hogy nincsenek emberek, akik... Hát egy úriember jól kifejtette ezt a Szentendre blogon, emlékezzünk meg arról a jó kommentjéről. Igen, ahol ő is panaszolott arra, hogy zaklatták. Hogy hívták az úriembert? Nem tudom. Nem tudom, de annyira örülök, hogy vannak ilyen jobboldali vélemények, akik értelmesen érvelni tudnak valamilyen téma mellett, és nem csak az van, hogy háború, baloldal, rossz, halál. Mind meghalunk. Eljutottunk egy olyan mélypontra. No, tehát Fidesz 38%-ot kapott Szentendrén, 42-t a polgármester. Szóval akkor kicsit felteljesít, de ami még érdekes, hogy ugye a vármegyei listán, mivel nem volt a Tisza, ezért ott mindenki full random teljesített, de mondjuk, hogy azt nézed, hogy a fideszes szavazó ott tudott szavazni a Fideszre, és mondjuk Szentendrén 42%-ot kapott a Fidesz megyei listán, de EP meg csak 38-at. Tehát a Fideszről... Tehát 4% átszavazott, és gondolom nem a DK-ra. Tehát szögezzük le, hogy a megyei listán 4 párt volt, ugye nem volt Tisza, tehát Fidesz nem volt, DK, Momentum, meg Mi Hazánk. Igen. Tehát akkor lehet, hogy mondjuk a Mi Hazánk vagy a Tiszára mentek át, mert jobboldali fideszesek nem gondolom, hogy DK-ra szavaznának. Hát vagy a Momentumra. Aki meg ugye tarolt minden vármegyei listán, hát itt is 28,5%-ot kaptak. Igen. Szentendrén. Igen. Itt azért elég. Azzal szemben, hogy az EP meg nem tudom, 6-ot. Mondjuk Budakalászon a fideszes polgi jelölt kapott 21%-ot, és a Fidesz EP meg 38-at. 17%-kal kevesebb. Szóval akkor az vagy nem volt jó jelölt, tehát voltak ilyen anomáliák is, szóval valószínűleg nem dicsérték meg Vitályos Esztert a főhadiszálláson. Igen, igazából nyilván sok mindent csinál egyszerre, de én pennatárs lettem vele. Látod a Hateful Eight-et? Volt egy, mi volt a magyarul a címe? Ez egy Tarantino film a vadnyugatról, az 1900-as évek elejéről mondjuk. Aljas 8-as magyar címe. Most ezt meg nem mondom, de ezt előhetjük kultúra szekciónak. Hát ez egy, én nagyon szeretem ezt a Tarantino filmet. Besterem Brigantik, az jó volt. Azt én annyira nem szeretem. Ma nem értünk egyet. Igen. De hát van. Ez az utolsó adás, köszönjük. Szóval, hogy abban nem akarom a spoilertől, szerintem nézd meg mindenképp a filmet, de jó. Állít valamit az egyik főszereplő benne, hogy ő Abraham Lincolnnal pennatárs volt a háború alatt. Most ez igaz-e vagy nem, az majd kiderül a filmből, mindenki nézze meg, elképesztően. Lehet egy jó kérdésem? Aha. Hogy a pennatársaddal turbulens leveleket váltottál? Nem, most az volt a stratégiám, hogy nem követelőzők meg, nem csinálunk úgy, mint hogyha én lennék valaki, hanem csak megkérem, hogy mondja már el. Most nem értem azt a levelet, amit küldött, tök bonyolultan ugye fejtegettem, hogy így meg úgy, megnőtt a beruházás költsége. Mit tudom én, hogy most akkor van pénz, vagy nincs pénz? Kb. Ez volt a levél, amit egy kis rövid sorban elmondtam, hogy mit írok. Kicsit hosszabban írtam, nem írtam le olyan röviden, mint a videóban mondtam, de az volt a lényeg, hogy van-e rá pénz. És most nem olvasom el a levélet, amiben válaszol, de most már elég biztosan lehet azt mondani, hogy nincs rá pénz. Tehát bla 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 bla. Látom magam előtt a levelet, ugye most olvasom itt izéba, és akkor most itt a szememmel kiemelem.
még nem látszik a finanszírozás fedezete. Még nem látszik. Ezt meg kell tanulni, ezt a politikai nyelvet neked, mert te leszel itt a jövő... Még keressük a forrást. Igen, keressük. Tehát kérdeztem, hogy a kormány se tudja kifizetni, az Európai Unió se tudja kifizetni. Hát és nem. Hát akkor nincs pénz. Ennyi. Nincs pénz. És ugye ez most a víz közmű felújításra vonatkozik, tehát nem a HÉV felújításra vonatkozik. 2023 év végi közbeszerzés az 10 milliárdos összeget hozott ki, hogy annyiból lehetne megcsinálni. És annyira felbosszantottam magam valamin, hogy hallottam, hogy 10 milliárd vagy 15 milliárd kamuköltség volt valahol, hogy ezt a pénzt el lehetne költeni, hogy itt ne folyjon minden héten a víz. Ne sugárba, ne ömöljön a tiszta víz a patakba, és ettől teljesen ki vagyok, és hát ezek szerint nincs erre pénz. De a pozitív olvasata ennek a történetnek, hogyha írsz levelet Vitályos Eszternek... És nyaggatod, akkor előbb-utóbb kinyugi? Előbb-utóbb válaszol. Mi a helyzet? Most mondjuk azt nem értem, hogy neked miért nem válaszolt. Na mindegy. Ezt már nem fogjuk megtudni szerintem. Ezt már nem fogjuk megtudni, de minden esetre... Meg azt se, hogy miért adott kegyelmet Novák Katalin. Vannak ilyen dolgok az életben. De legalább a Balogh Zoltán benyögte, hogy hát a választásig nem akartam mondani, mert miért nem, de hogy ő szerette volna. Gratulálok neki. Innen is. Nem lennék most református. Van-e még témád? Nagyon konfliktusos dolog, a mélegelő, elterjedt a politikába. Alexandrának se jött be a elpusztítása. Igen. Belebukott. Hogy fölvázoljam, volt egy nagyon jó cikk, majd fölrakom a linket a videó alá, Kántás Zoltán írta, hogy mi az a mélegelő, ugye? Azt gondolná az ember, hogy a méhek ott legelnek, de nem. Ez nem azért hívják mélegelőnek, hanem valami hülye hiba miatt így hívták, mert a mélegelő az, amit a méhészek tartanak a méheknek, hogy mézet csináljanak. Tehát ez a méhek ellátására kialakított, vagy fenntartott, nem tudom, virágözön. De a városban felhozott mélegelő az nem azt a célt szolgálja, hanem azt a célt szolgálja, hogy a biológiai diverzitást, igen, sokszínűséget, azt fenntartsa, és nem csak a méheknek, hanem mindenféle állatnak. Itt tudom, lepkéknek, meg mindenfélenek, ezért ez egy hülye elnevezés, és egy normálisabb elnevezés kellene, hogy elterjedjen, amit itt talán itt... És volt javaslat erre? Volt is, megtaláltam a szót. Természetbarát gyep, vagy hasonló kifejezés. Tehát a lényege az, hogy a biológiai sokszínűséget fenntartsuk. Hát meg ugye most csináltunk ilyen hőmérést, most egy füvet mér az Andris. 29,5 fokos. 29 fokos, és ott van egy kis betonkocka. Egy 39,4. Fás része. 23,9. Az már mondjuk azért számottevő. Hosszú fű az sokkal több hőt meg tud kötni, mint a rövid fű. És a másik, amit mond, hogy a nagyon rövidre vágott gaz, az elveszíti a biológiai sokszínűségét, sokkal könnyebben kiszárad, és ilyen toklászokkal lesz tele, ami belemennek a kutyának a lábába. És hogy nem kell azt csinálni, hogy mondjuk, és mutat példát is a képen, hogy lenyírod mindent 3 centire, hanem csak ott, ahol jársz, ott nyírod le 3 centire, és annak a környékét, és mondjuk itt van egy út a Városligetbe, itt mellette 5 méterig mondjuk, 3-5 méterig mondjuk rövid, és aztán meg lehet magas a fű. Tehát lehetne ilyen ötleteket is. Én gondoltam, hogy itt a kertben csinálj ilyen területeket. Csinálok egy ilyen kockát, hogy kör alakú valami. Ilyen labirintus. Vagy labirintus. Csak tényleg az a baj ezzel, hogy annyira rossz a szemnek egy ilyen nagy gaz, hogy egyszerűen az ember nagyon nehezen veszi be ezt. De hogyha szerintem úgy látod, hogy direkt van hagyva, tehát hogyha körben nyírod, akkor szerintem az úgy oké. Hát azt direkt akartam úgy. Ja, lehet, hogy megpróbálom majd. Lehet, mert... Én ezt csinálnám. Diverzitás kell. A lényeg az, hogy a mélegelő nem azért van, hogy már lusták a politikusok lenyírni. Nyilván nem is ők nyírják le. Meg a legolcsóbb és legnépszerűség növelőbbnek tűnő akció az, hogy na, akkor lenyírunk mindent, és lenyírnak mindent. És akkor, ki a jó polgármester? Én vagyok a jó polgármester. Hát én mindent lenyírok. Vigyázz be a fő is. Így van. Lenyírtuk. Na, megcsináltuk. Az meg, hogy ott hagyod, az meg olyan nem tevés, tudod, az, hogy jaj, már ez is lusta, nem nyírja le a füvet. De közben meg ezzel igazából rosszat tesz, vagy legalábbis lehetne erről beszélni, meg lehetne erről gondolkodni. Nem akarom most megint itt a Fideszt szapulni, de megint, hogy a Szentkirályi Alexandra kiment oda a mezőre egy ilyen vegyvédelmi cuccban, és felkezdte kaszálni a mélegelőt, pont ezzel rosszat tesz. Egész egyszerűen rosszat tesz, de sok ember ezt úgy látja, hogy ezzel jót tesz, hogy rövidre nyírja a füvet. De azért gondolom, hogy muszáj elmondani, hogy ez nem azért van, mert lusták a politikusok, vagy nem azért van, mert pont, hogy szembe kell menni azzal, hogy az emberek azt szeretnék, hogy
nagyon rövid legyen, és ennek ellenére meg kell hagyni, mert az jót tesz a növényvilágnak. Mert ugye itt vannak a pókok, meg lepkék, meg mindenféle állatok, amiket a madarak megesznek, és akkor nem lesznek madarak se, nem csiripelnek a madarak. Tehát most itt nálunk nagyon sok madár van. Beszúrom azt, hogy a postaládába belőttek ki, tehát ott raktak fészket. Kiraktunk ilyen kis cetlit rá, hogy postásnak, hogy ne dobja be a levelet, mert ott vannak benne kis pintyek. Bedobta. Nem dobta be, de aztán leszettük a cetlint, meg kirepültek. És újabb banda jött, és akkor már levettük a cetlit, tudod, és akkor volt, hogy bedobtak szórólapozók ilyen politikai hirdetést, hogy, és akkor ott megsérült a kis madárka. Ó. És azok a madarak, aztán nem lett semmi baja, azok a madarakat itt látom a kertbe konkrétan. És nyilván van nekik rengeteg kajájuk, mert nem nyírjuk le minden héten, nem jó, nyilván nem csak azért az lenne a baj, de mondjuk, hogyha városba laknék. Na mindegy, nem akarom szaporítani a szót. Kell a mélegelő. Kell a mélegelőnek hívott, mit mondtam, mi a neve? Szabad gyep. Természetbarát gyep. Természetbarát gyep. Szabad demokrata gyep. Igen, szóval ezt akartam elmondani. Köszönjük. És azt hiszem, hogy nem más tervem nekem nem volt. Nem is tudom, mikor kezdtük el. Rég. Nem lett ez se rövid. Nem baj. De azt még akarom mondani, hogy légy szíves, írjatok be, hogy mit szeretnétek, rövidet, hosszút, kommenteljetek, közepesen hosszút, lájkoljatok, osszátok, nézzétek, meg ilyesmit. Mindent csináljatok, amit lehet egy ilyen videóval csinálni. Ja. Mert itt egy képviselő ül. Most már komolyan vagyunk itt. Most már itt már komolyan vagyunk. Felhatalmazással is ülök itt. Így van. Képviselem az 5-ös választókerület lakóit. Lehet, hogy egyszer főpolgármester lesz, és érdemes jóba lenni vele. Pomászom. Nem hiszem. Ja, az a főpolgármester, ez polgármester. Jó, hát akkor. Na jó van. Üdv, ciao. viszlát.